Köszöntök mindenkit! Én Görbe Zsolt vagyok, önök a fél év első hírláncát látják. Műsorunkban elhozzuk önöknek a legfrissebb egyetemi híreket. Nézzünk egy kis ízelítőt a mai műsorunkból. A 2024-es Párizsi Olimpia sportolói a kutatók éjszakáján. Történetmesélés Legóval és Jedi erővel irányítható robotok. Zenélő növények és fagyott hangulat a csillagvizsgálóban. Már is hozom a részleteket, maradjanak velünk! Luffy és tökrobbantással vette kezdetét az idei kutatók éjszakája az Eszterházi téren. Az előadások mellett standokba kitelepülve cégek és szervezetek várták különféle programokkal a látogatókat, a legkisebbektől kezdve a legnagyobbakig. Szeptember 25-én 17. alkalommal rendezték meg az Eszterházi Károly Katolikus Egyetemen a kutatók éjszakáját. Az eseményt dr. Juhász Tibor, az egyetem tudományos rektor helyettese, és Fiele Sándor, a Heves vármegyei kereskedelmi és iparkamara főtitkára nyitotta meg, amit dr. Beitóth Szabolcs, főiskolai docens, látványos kémia előadása követett az Eszterházi téren. Az lenne a cél, hogy megmutatni, hogy a kutató is ember, és hogy nem egy ilyen magányosan ül a szobájába, és ott jegyzetel és kutatgat, hanem tényleg olyan dolgokkal foglalkozik, ami sok ember számára érthetőek és megtanulhatóak. Az előadások mellett a standokba kitelepülve cégek és szervezetek várták különféle programokra látogatókat, a legkisebbektől kezdve a legnagyobbakig. Az érdeklődők részt vettek ökolábnyoméréssel és fenntarthatósággal kapcsolatos játékokon. Azt gondolom, hogy minden játék, amiben részt vesznek, segíti gyakorlatilag a szemléletformálást, egy kicsit az ismereteiknek a bővítését. Minden játékunk egyszerű, fenntarthatósággal kapcsolatos, egyszerű kérdések vannak. Itt is egy kvíz van mellettem, gyakorlatilag óvodások is. Az óvodások talán azért nem, mert nem tudnak olvasni, de egyébként általános iskolások simán ki tudják tölteni. Az Eszterházi téren még robotokat, távirányítós autókat is kipróbáltak az érdeklődők, ezek mellett betekintést nyertek egy hibrid autó szerkezetébe, és még sorversenyeken is részt vettek. Gyermekfejlesztéssel, zenei foglalkozással és süteménykóstolással várta az Eszterházi Károly Katolikus Egyetem a kutatók éjszakájára érkezőket délelőtt a Líceum épületébe. Az Eszterházi Károly Katolikus Egyetem idén is megrendezte a kutatók éjszakáját, szeptember 27-én az egyetemen. A résztvevők betekintést nyerhettek többek között egy rendhagyó énekórába, ahol a gyerekek kipróbálhattak különböző hangszereket, és megismerkedhettek a történelmi hátterükkel. A zenés foglalkozáson kívül minden korosztály megtalálhatta az érdeklődésének megfelelő eseményt, mint például a fejlesztő játékok. Egyik órán így a tanárnő felajánlotta, hogy akinek van kedve, az így jöhet segíteni gyerekekkel, ilyen foglalkozásokat tartani, és hát mivel amúgy is ezzel szeretnék foglalkozni, hogy gyerekeket fejlesztünk, ezért úgy gondoltuk, hogy ez egy jó lehetőség, hogy így megismerjük, hogy milyen és hogyan néz ki egy ilyen foglalkozás. A Gyógypedagógiai Intézet fejlesztő programot szervezett a gyerekek számára, amit az egyetem gyógypedagógiai szakos hallgatói tartottak meg. A foglalkozás célja, hogy megmutassa a gyerekeknek, hogy a játékoknak nem csak szórakoztató, hanem fejlesztő hatása is van, amit ebben az esetben pedig táblás játékokkal mutattak be. Ez alatt az udvaron Nagy Zoltán mesterszakás tradicionális édességgel készült a résztvevőknek. Azt kell róla tudni, hogy ezt egy formában készítik el. Egy sima palacsinta tészta igazából az alaptésztája. Egy kis szódabikarbóna van benne ahhoz, hogy ropogósabb maradjon. És volt 2 szirmos, illetve 5 szirmos. Ennek az volt a jelentősége, hogy az 5 szirmos egy kicsit gazdagabb családnak számított, a 2 szirmos pedig egy kicsit inkább alacsonyabb rendű családban készítették ezeket a formákat, illetve süteményeket. A formát azt mai napig meg lehet vásárolni. Mi úgy készítettük el Boldogon, ha már a boldogi nagy rózsát készítjük. Nagy Zoltán, királyi mesterszakács és segítői az udvaron boldogi nagy rózsát készítettek. Ez nagy sikert aratott, hiszen a kis és nagy gyerekek egyaránt várták, hogy megkóstolhassák a süteményt. Digitális történetmesélés Legóval
előadás robotokról és sci-fi filmbe illő mesterséges intelligencia várta az Eszterházy Károly Katolikus Egyetem C és C csillag épületében az érdeklődőket a reggeli órákban a kutatók éjszakáján. A kutatók éjszakáján az Eszterházy Károly Katolikus Egyetem C és C csillag épületeiben számos programmal várták az érdeklődőket a szervezők a délelőtt folyamán. A programok egyike a digitális történetmesélés Legóval volt, ahol a Neumann János Gimnázium 7-es tanulóinak Legó elemekből kellett összetenni egy 3 jelenetből álló mesét egy keret történet kapcsán. Majd iPad-ek segítségével egy képregényt készítettek belőle. A digitális történetmesélés egy olyan összetett program, ahol a diákoknak, vagy akár a felnőtteknek is nem csak a digitális kompetenciáit tudjuk fejleszteni, hanem sok más készséget is, hiszen a Lego felhasználásával a finomotorikus készségektől kezdve a szociális készségeken át különböző kognitív funkciókat is tudunk fejleszteni. Dr. Geda Gábor játékos, szórakoztató formában tartott előadást a robot technológiáról az EGRI Mozaik Suli 6-os és 7-es diákjainak. A programon szó esett a robotok napjainkban betöltött szerepéről, az okos otthonokról, a drónok működéséről és a szenzorok fontosságáról is. A gyerekek megismerkedhettek keresztrejtvény fejtő dínóval, a Jedi erővel irányítható vagy éppen táncoló robottal, de Harry Potter varázspálcája is szerepet kapott. Szerepe az igazából csak az, hogy megismerjük az alapokat belőle, és ne valami misztikus dologként tekintsünk rá. Tehát ember alkotta, ember képes irányítani, bár szoktam azt mondani, hogy fontos az is, hogy mi mit gondolunk a robotokról, de elképzelhető, hogy hamarosan azt a kérdést is feltehetjük, hogy vajon ők mit gondolnak rólunk. Dr. Tajti Tibor, egyetemi docens, mennyire intelligens a mesterséges intelligencia címmel tartott előadást, melyben kiemelte az AI sci-fi filmbe illő gyors fejlődését, sőt azt is hangsúlyozta, hogy bizonyos tudományterületeken már a szakértők tudása felett jár. Végül pedig gyakorlatban is bemutatta néhány program használatát. A kutatók éjszakáján a Leányka úton is színes programok és érdekes előadások várták a nap során az ide látogatókat. A D-épületben kipróbálhatták a lilakáposztával történő festést, de akár a nem newtoni folyadékot is előállíthatták. A G-épületbe érkezőket többek között Borkó Stolás várta és a fűszernövények világa. Az EGRI Eszterházy Károly Katolikus Egyetem D-épületében is kezdetét vette a kutatók éjszakája szeptember 27-én, ahol az érdeklődők látványos konyhai kísérletekben vehettek részt a délelőtt folyamán. Az előadás célja az volt, hogy bemutassák a fiatalok számára, hogy a kémia igenis lehet érdekes és szórakoztató is egyaránt. A kémiai kísérletek során többek között lávalámpát és vulkánt készítettek a látogatók, és akár a szódabikarbónával való titkos írást is kipróbálhatták. Eszközök szempontjából ugyan laboratóriumi eszközöket használunk, viszont igyekeztem ezeket úgy kiválasztani, hogy ne térjenek el nagyon azoktól az eszközöktől, amiket akár a konyhában is összeszedhetnek majd a gyerekek. Fűzőpoharakat használunk majd, amit otthon tudnak helyettesíteni egyszerű üvegpoharakkal, illetve kanalakat és műanyag tálkákat is fognak használni. Ezeket szintén megtalálják otthon is. A nap folyamán az egyetem G-épületében a borok iránt érdeklődők megismerhették a tokai aszú készítésének folyamatát, és azt is megtudhatták, hogy hogyan és pontosan miből készül. Olyan interaktív feladatokban is részt vehettek, mint például a borkóstolás és a borban lévő aromák felismerése. Névben szoktunk előadást tartani a kutatók éjszakáján. Az idei előadást egy kicsit interaktívabbra szerveztük, mint a korábbiakat, mert azt látjuk, hogy nagyon érdeklődőek a diákok és mindenki, aki részt vesz a Kutatók Éjszakája programsorozaton az iránt, hogy azokat a kutatásokat, amiket végzünk itt a Kutatási és Fejlesztési Központban, milyen gyakorlati haszonra lehet váltani a hétköznapokban, és ilyen gyakorlati felhasználási módokat, a hétköznapokban megtapasztalható dolgokat szeretnénk bemutatni az érdeklődőknek. Mindeközben a Légy te is fűszermester előadáson a látogatók részletesebb információkat kaphattak az általuk sokat használt fűszernövényekről és arról, hogy milyen anyagok vannak ezekben a fűszerekben jelen. A játékos feladatok során a morzsolt fűszerek felismerésen kívül mindenki kipróbálhatta a fűszernövény készítést is. A 2024-es Párizsi Olimpia állt annak a sporttudományi szimpóziumnak a fókuszában, melyet az Egyetem Sporttudományi Intézete szervezett a kutatók éjszakáján.
Az eseményen sportolók és edzők előadásait hallgathatták meg az érdeklődők. Szeptember 27-én sporttudományi szimpóziumot rendeztek az Eszterházy Károly Katolikus Egyetem Líceum kápolnájában, melynek fókuszában a 2024-es Párizsi Olimpia állt. Az eseményt dr. Váci Kálmán Zoltán, az egyetem általános rektor helyettese nyitotta meg. A programon több előadó is részt vett, olyan sportlók és edzők, többek között, mint Németh Zsolt és Cseh Sándor vízilabdaedző, valamint Szilágyi Dorottya vízilabdázó, aki emellett az egyetem hallgatója is. Szerintem ez egy nagyon jó esemény volt, amire ugye a hallgatók, illetve szinte bárki beülhetett, és tényleg olyan dolgok hangzottak el, amilyen információkhoz nem jutsz hozzá, akár a social médiával, vagy más felületeken, úgyhogy én nagyon élveztem, illetve ugye a saját beszélgetésem után itt maradtam meghallgatni a szakvezetőket, edzőket, és nagyon jó volt. Akár visszajelzéseket, akár a jövőre tekintve hallgatni az ő benyomásukat és az ő elképzelésüket. Az esemény nagyon sok érdeklődőt vonzott, hiszen a kutatók éjszakája részeként szervezte meg az Egyetem Sporttudományi Intézete, akik emellett több programmal is várták a nap során az oktatókat. Itt most az olimpiára épültünk. A Magyar Tudomány ünnepe, ami novemberben válható, ott lesz még ennek egy utócsengése. Ott megpróbálunk nem edzőkkel, hanem más olyan sportszakemberekkel egy hasonló kerekasztalt, akik segítik a háttérből, tehát akár a fizioterápia, akár a mentál higiéné, akár a pszichológia területéről segítenek. Mert ugye anélkül ez nem megy. Az előadók nyíltan beszéltek a nehézségekről, amit az olimpián átéltek. Emellett pedig a jelenlévők betekintést nyerhettek abba, hogy milyen volt a felkészülés számukra az olimpia előtti hónapokban, és amikor már kint voltak az olimpián. Az idei kutatók éjszakáján az érdeklődők a Leányka úti D épületben kipróbálhattak egy kémiai szabadulószobát, az atlétika pályán pedig Petrovai József emlékfutáson vehettek részt a nap során. Az idei évben megrendezett kutatók éjszakáján az érdeklődők a Leányka úti D épületben kipróbálhattak egy szabadulószobát, az atlétika pályán pedig Petrovai József emlékfutásán vehettek részt. Az Eszterházy Károly Katolikus Egyetem D épületében a kutatók éjszakáján az érdeklődő látogatók egy kémia témájú szabadulószobában vehettek részt, ahol játékos feladatokat megoldva jutottak ki a laborból. Hogy tetszett a szabadulószoba? Nagyon tetszett. Ötletes feladatok voltak benne, szerintem, és viszonylag egyszerűen meg lehetett őket oldani. Volt esetleg olyan feladat, ami nehézséget okozott? Hát, egyrésztnél igen, elakadtunk egy kicsit. Jól szét kellett nézni hozzá, hogy rájöjjünk, hogy mit is kell éppen. 9. alkalommal szervezte meg a Tudós Maraton Petrovai József emlékfutását az Eszterházy Károly Katolikus Egyetem Sporttudományi Intézete a Kutatók Éjszakája programsorozathoz kapcsolódóan. Miért jött el erre a rendezvényre? Mert a futás boldogságot ad, és karban tartja a testet és a lelket. És ezért itt vagyok, hogyha tehetem, már nem először ezen a Tudós Maratonon. Mióta tetszik itt futni? Itt? Hát azt nem tudom. Azt nagyon nehéz lenne kiszámolni, de az egyetemi futócsapatnak többé-kevésbé néha a része vagyok, és akkor együtt megyünk különböző rendezvényekre. Úgyhogy természetes, hogy itt is itt vagyok. A maraton végén a résztvevők között díjakat és okleveleket osztottak ki, a nyertesek pedig serleget kaptak. Folyékony nitrogén, zenélő növények és kémiai reakciók várták az érdeklődőket a csillagvizsgáló és tudományos élményközpontban. A programsorozat folyamán a jelenlévők láthattak hatalmas robbanásokat, és hallhatták, hogyan adnak ki hangot a növények. Délután a kutatók éjszakáján a csillagvizsgáló és tudományos élményközpontban a látogatók részt vettek érdekes előadásokon és kísérleti bemutatókon. Dr. Murányi Zoltán Állandóság és változás a kémiában című előadásán betekintést nyerhettek az anyagok különleges világába, és a kémia izgalmas oldalát is megismerhették az érdeklődők. Az előadás címe az volt, hogy állandóság és változás a kémiában, és azt próbáltam megtenni, hogy viszonylag látványos, érdekes, izgalmas kísérlet
projekteken keresztül, picit talán filozófikusan is megközelítve megmutassam azt, hogy hogyan értelmezendő a kémiában az állandóság, és milyen típusú, milyen sebességű, milyen irányú változások jöhetnek létre spontán, vagy a mi hatásunkra. A kémiai kísérleteket követően a növények varázslatos világába kalauzolt el az érdeklődőket Pénzesné dr. Kónya Erika az Élőzene, azaz a Növények zenéje című előadásában. A bemutató célja az volt, hogy az ideérkezők betekintést nyerjenek a növényvilág rejtett oldalába, illetve megismerjék, hogyan zenélnek a növények. Mindenképpen kellenek olyan átalakított módszertani trükkök, amellyel ők a saját világukhoz közelebbinek érzik a növényeket, és nagyon fontos, hogy ne csak addig érezzék ezt, amíg bent vannak az előadáson, hanem utána vigyenek el magukkal valami szemléletváltozást, amellyel aztán a mindennapi életben is mások lesznek. A biológia világa után a fizika és a folyékony nitrogén került a középpontba. Zoller Gábor, az Eszterházi Károly Katolikus Egyetem fizika tanára Forró fagyot a kopaszra című előadásán a mesék segítségével mutatott be fizikai kísérleteket. A dermesztő kísérleteken keresztül a nitrogén bűvös világán át kötfelhőkön és robbanásokon láthatták, milyen is, amikor egy mínusz 183 fokos folyadék kölcsönhatásba lép különböző hétköznapi tárgyakkal. Kedves nézőink, ennyi fért bele a mostani hírláncba. Köszönjük megtisztelő figyelmüket! Tartsanak velünk jövő héten is! Viszontlátásra!